Sályi László vagyok, Miskolcon lakom, a Pozsonyi utcában, idős szüleimmel élek. A világot rohanónak látom, ezt már mindenki látja és éli. Az emberek valahogy céltalanok, különösen látom fiatalok, jönnek jobbra-balra, unják magukat látni rajtuk. Abban szerencsém volt, hogy már egészségesen is szerettem olvasni, úgyhogy az igényem már kialakult gyerekkoromtól az olvasásra, ami borzasztó nagy segítség volt a balesetem után, mert egy kapaszkodót találtam benne, tudom mivel tölteni az időmet. Hát ez külön nekem meg kellett tanulnom több mint 20 évvel ezelőtt a könyv lapozását, az egy nagy küzdelem volt. Először oldalt fekve az ágyba. Mivel a könyvet nem tudom megfogni, az ujjaim, csuklóm nem mozognak. Addig próbálgattam, hogy így a kezemmel sikerült a lapokat tolnom, és átlapoztam. Egész jól begyakoroltam. Szeretem Mikszát Kálmánt nagyon. Móricz Zsigmondot, Karinti Ferenc műveit. Aztán serdülő koromban kicsit belebolondultam Shakespeare-be. Szerettem a színházat, még egészségesen nagyon. Hát ez aztán most már kiesett az életemből. Az olvasás először, aztán később a rajzolás. Hát legutóbb, vagy 4 évvel ezelőtt kezdtem el írással foglalkozni. Már olyan módon, hogy fejbe tartottam. Egy-egy éjszaka összejött egy hosszabb humoros vers, vagy humoreszk, és azt másnap lediktáltam édesapámnak. Mikor kitalálom, akkor szinte szó szerint megmarad a fejembe. A versek inkább, mert abban a rím azért segít. Egy illető párttag lévén templomba is jár, és a fia minden héten ottan minisztrál. Ez az ember az egyik nap nagyot tévedett. A pártház előtt véletlenül keresztet vetett. Egy férfiú fának hajtott, s alaposan összetörte szép új Trabant kombiát, mert meglátta az útszélén egy csinos nő szoknya alól kivillanó combiát. Próbálkoztam ceruzával. Úgy hát kórházba adódott, volt géz, ahol kötöttük a kezemre. Na hát az megint egy borzasztó küzdelem volt, de nem vált be a ceruza, mert nyomást nem tudok rá gyakorolni, és túl halvány volt. Aztán később találtam ki, hogy hát van a filztoll, és hát ezt csak épp oda kell érinteni. Na hát aztán úgy folytattam, hogy filztollal. Édesapámmal gyerekkoromban sokat jártunk a Sajópartra, itt a Fecskeszögnél volt egy nagyon szép terület. Ott egy gyönyörű táj volt, tavakkal, tó közepén sziget volt, egy kis sziget. Horgászok jártak, fürödtek a tóba. És hát oda jártunk sokat édesapámmal, ő kezdtelésből fotózott, csinált ott felvételeket, ezek meg is vannak. És hát ezekből az emlékeimből rakosgatom össze a tájképeket. Aztán még ami adódik így a szobába, egy váza virág, olyat is rajzoltam. Én legelőször ezt saját szórakozásomra találtam ki, meg
jó érzés volt, hogy hát nem csak vegetálok ebbe az állapotba, és valamit azért tudok csinálni. Szerettem a zenét, hát talán egy kis családi hagyománya is van, mert édesapám hegedülgetett kedvtelésből. Nem járt zeneiskolába, soha magától tanult meg. Utóbbi időben talán a hangulatom meg azért már fáradtabb is vagyok, mint 10 évvel ezelőtt, vagy 20-szal. Meg az igazság, az állapotom is rosszabbodott. A hangulatomnak már jobban megfelel a komolyabb zene. Egy óriás körből akartam szaltó leugrással lejönni, és ahogy pörögtem a szaltót, közel fordultam a nyújtórúthoz, és a sarkam beakadt a nyújtórútba. És így tarkóra egy ilyen furcsa ilyen helyzetbe estem a szalmába. A nyakcsigolyám eltört, 5-ös, 6-os csigolya. Abban a pillanatban lebénultam. Bevittek a baleseti sebészetre, a megyei kórházba. Hát ott aztán válságos állapotban voltam egy darabig, még oxigént is kaptam. Szoktam néha álmodni, hát ami ebből szóra érdemes az, hogy furcsa módon, amit megfigyeltem, hogy már több mint 20 éve ilyen állapotban vagyok, és még soha nem álmodtam azt, hogy ne tudnék mozogni. Szerintem a boldogság az apró örömökből áll. Ha az ember ilyen állapotban van, akkor fölértékelődnek olyan kicsinek tűnő dolgok, ami erre talán egészségesen nem figyelne annyira. Gyönyörűséget okoz, meg bíztatás is ad, ha rátalálok egy-egy versre, ami úgy az érzelmeimmel találkozik. Sőt, néha egy pár sorra, és akkor úgy tudok örülni neki. Régebben is többször elolvastam Kosztolányi-tól a Esti Kornél énekét. És mikor már ebbe az állapotomban, amikor már így foglalkoztam ezzel, azzal rajzolással, írással, akkor újból elolvastam ezt a verset, és akkor úgy fölfigyeltem 3 sorra, hogy a béna megvetett test bukásait a szellem tornáival felettesd. Ez valahogy talált, ez egy bíztatás volt nekem. Rákáljuk a kifényt, legyen el. Majd körbeálljuk. Menjen be! Elkészült az a film. A filmből nagyon sok ember megismert téged, megkedveltek. Nagyon jó visszhangja volt mindannak, amit elmondtál, ahogy elmondtad. Ennek a filmnek van egy kis utóélete is. Igen. Mi beneveztük egy versenyre, elküldtük, és közelmúltban volt Nyíregyházán egy országos szemle, és ezzel ez a kis alkotógárda, a Városi TV-nek a csapata, stábja elnyerte a fődíjat és egy külön díjat. Igen. Ezért kaptunk
pénzt is, és arra gondoltuk, hogy most, mikor eljövünk hozzád, akkor egyúttal tisztelettel és szeretettel hoztunk neked egy ajándékot. Jaj. Egy olyan ajándékot, ami valószínű, hogy szebbé, színesebbé teszi az életedet. Fogadd ezt tőlünk szeretettel. De Első műsorként, mit tettem én ezért? első műsorként szeretnénk, hogyha rólad, általad, veled együtt készült filmet néznénk meg benne. Biztos meg fogod majd tanulni, kezelni. Úgy kellene majd elhelyezni, hogy ott legyen benne. Nem járt zeneiskolába soha, magától tanult meg. Utóbbi időben talán a hangulatom meg azért már fáradtabb is vagyok, mint 10 évvel ezelőtt, vagy 20-szal. Meg az igazság, az állapotom is rosszabbodott.